Sziasztok, Dávid vagyok, itt is lennénk egy új videóval, amiben a Friendly Steps-el fogunk játszani Botival és Marcival. Remélem tetszeni fog nektek, ha tetszik, iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot és írjatok kommentet. Na nézzük csak, mit tud ez a golyim. Vive. Fúha. Hát, És a haverunk is írt, hogy hát inni kéne. hát ez egyértelmű, hogy mit fogunk csinálni. Szerintem nem biztos, de ja. Oh, you forgot how to walk? Mondom, egyértelmű. I'll help you. Versus battle. Hold down the left button to lift your left leg. Press the right freaking button to drag the right one. Tud a para amúgy. Here you go. Ouch. Mi a... Na igazából most megmutatta, és igen, össze vagyunk kötve. Ne idegesítsél, várjál most. És mit kell csinálni, Jézusom? Na hát a bal klikkel a bal lábadat mozdítod, és VASD felé. A ballal a bal Jaj, láb, jaj, jobbal a jobb jaj, jaj. láb. Jaj, várjál. Jaj! Jaj! Várjál. Mit Felrobbantam. Abszolút felrobbantam. Ez mit? Tudok titeket húzni? Nagyon nagy. Várjál. Lépjél, úgy. Úgy, és elestem. És oké, nekünk hova kell eljutnunk innen? Most így. Nem tudom, mert ez a demo csak. De Jézusom. gyertek már! Te próbálok, elhiheted, hogy próbálkozom erőteljesen. Pro tip, nem kell tudom. olyan nagyon nyomkod. De engem is Gyengén visszahúztak nyomjam? ember. Igen. Marci, ne ráncsam Bajobb, vissza minket, bajobb. jó? Dávid rángat minket! Én Hát de én próbáltam előre! De most miért megy hátra fel a karakterem? Hogy tudok megfordulni? Most Jézusom, mit? Atya úristen. Menj, Az is te Azaz. is fellöksz! mi? Hogy? Várjál, láttam Dávid, hogy felvált nyomkodom. Jézusom, Marci. Várj, és így megyek, aha. Nem, így nem lesz jó. Aha, várjál, megyek. Esküszöm, húzok a földön. Nem, semmi jó. Így nem jó. Jézusom. Jaj. Boti? Fú, hát ez hosszú Próbálkozom, lesz. várjál, próbálkozom, esküszöm próbálkozom. Hogyan Tehát, tudsz ilyen gyorsan menni, Dávid? Dávid, ezt te hogy, amúgy tényleg Spemelem a amúgy bal si- jobb gombot. De mi egyfolytában nyomkodod? Igen. De nekem így elesik, na most csak nekem esik el ilyenkor? Vagy te nyomsz még valamit a VASD-ből? A vét nyomom előre felé. Jó, várjál, akkor azt hiszem, úgy, várjál. Úgy, és úgy, aha, várjál. Itt lehet Várjál. öltözködni, Aha. várjatok. Aha, oda mindjárt, aha, amint odaértem, öltözködni fogok. Úgy, hopp! Ezt nem tudom, láttatok, csináltam 4 köménymétert, ami Nem láttam, mert nagyon jó volt. öltözködök. Ezt nem hiszem el. Hogy tudok bemenni oda? Én nem tudok bemenni oda. Marci, tudsz öltözni? Igen. De hát bele kell menni a zöld körbe. Ó, ezt nem hiszem. Hogy menjél már bele. Menj, Johnny! Na, haha, Tessék. belejövök, jó? Nagyon jó. Én beleugrottam. Ha? Jó. Ha? Csak szólok, eddig 8-szor estünk el. 23-szor estem el. Én 8-szor. Na jó, oké, nem verseny, jó? De. Na jó, oké, ez nagyon jó. Mi? Itt csak, ja, várjál. Oké, tök hülye vagyok, rájöttem, mit kell csinálni, jó? Úgy, aha, az lesz az. Aha, ez lesz az, igen, jó. Atya Aha. úristen, Marci, hogy nézel ki? Hú, jó, azt azért nem vállom be a rövid nacit. Azt azért ott azért ott elmenne valami a lelkembe. Pillanatra. Aha, ez az. Aha. Kultúrák találkozása lesz itt. Nagyon nagy. Ott, aha. Jó, nem, azért nem, ekkor próbáljuk nem leszünk. Így, ez a munkahőse. A munkahőse, ez leszek én, a munkahőse. Oké, várj, és akkor most megindulunk. Nem beszéltünk össze. Ezt elestem, ezt nem hiszem el.
Mi most Marci, te is, ne idegesítsél már. Ez az És én én szettem. idáig játszottam, úgyhogy... Marci, te hányszor estél le? 11-szer. Most már... Én estem a legtöbbször, ezt nem tudom Igen. elhinni. De hova mész? Most merre kell menni nekünk? Balra vagy jobbra, vagy merre? Nem tudom. Ideig próbáltam ki. Menjünk be focizni. Menjünk be fucázunk egyet. Ott, várj, ott a csáv, ott a izé. Nem Akkor oda arra menjünk kell hozzá, menni ahhoz a csávóhoz. valószínű. Arra megyünk. Aha, most is esekkelek, nagyon jó. Mert én is futni akarok, mint a Dávid. Engedjétek kibontakozni. Gyere. Hogy fordultok ti be oda? Jó. Nem tudom elhinni. 30-szor estem, 31-szer. Gyere Én, már. én, most Próbálok. én most megittem egy sört, úgyhogy nekem egy kicsit... Tényleg? Hogy kell? Én jól tudom, azt Itt tudom, vannak a jól földön el. Jó, én azt szeretném, hogy nem, kiszabadult arra, hogy volt to checkpoint, nem akarok visszamenni a Én nem checkpointra. szavaztam rá. A Lehet Marci, véletlen Marci, megnyomtam. nyomkodjunk vissza. Erre kell jönni. Ne, arra próbálok, aha. Éppen breakdance-ok, várja, épp. Hopp, Jézusom. Ah, Oké, jó. Aha. Ha, figyelj. Innen? Jaj, elestem. Csak már is felnőtt. Nem akarom én focizni, amúgy kis Nem. foci valami, nem messz. Hoppá! Marci lábába estem el. Ezt nem tudom elhinni, Marci. Jó, most nem tudom, hogy estem. Tökönbe tudsz is bemenni. Dávid. Hát bajó, Várjatok már bajó. meg, várjatok már, beszorultam, várjatok már meg. Ne húzzatok. És le fog esni. Mondom, hogy fel fog esni, megborulom. Kész. Várjál, nagyon... Jó, én itt most Menjél előttem. Mit csináltok? Te csinálod. Dehogy is, én menni akarok, én Én is. Én is ezt akarom. Nem tudok ugrani, jump nincs benne? Jajaj. Megnyomtam a space-es valami fekete lett a képen. Jújjúj, az még nincs kilakítva a jump. Jó, a jump még nincs benne. Az nem is Jumpolnék lesz egyet benne amúgy. szerintem. Nem is Hú, lesz. pedig egy jó jumpot azért ilyen. Jó, Dávid, te azt bemered bal jobb. Várjál, aha. De Milyen lesz ez? attól függ, Várjál. ahogy kijön. Sör, várjál, itt van sör. Várjál, én erre megyek. Most van ne sör. legyél alkezd. Várj, de... És visszarántotok, hát ez nem igaz. Nem igaz. Ott jobbra megyünk a gombára. Tehát a gombázunk egyet most akkor. Mit csináltok? Én itt állok és nézem. Ö, Kicsit megnőtt a fejem. Van erre is gomba. A bal jobbat nyomom, csak is elesik a karakterem. Tehát gyerekek, ez Mert mi? hosszan Valami nyomod. nem jó. De ha túl hosszan nyomom. Igen. Bajó. Várj, most a Marci elrendett, várjál már. Bal jobb. Nem Most igaz? breakdance-olok. Most Marci, Marci, ne itt rántsál már- minket el jobbra. Ott is Hogy van tudok megfordulni? gomba. Várjál, meg akkor fordulni. Hogy tudok megfordulni? Várjál már. Simán Baj van, fordítod nem a tudok megfordulni. kamerát. Azt sem tudom, de még mindig a másik. Most, jó, most elfordult. És arra egyenesen menj el, légy. Túl hosszan nyomom be, azt nem tudom máshogy. Mi történik? Mi történik? Vagy, hopp, jobbra megyünk, adta egy gomba, gyerekek, a gomb... Családok, semmit nem nyomok, csak jelzem, te semmit nem nyomok. Így nyomok. Bebágoltam a falba, tehát megnéztem a falat belülről konkrétan. Na ez most- történt. De hogy akkor menjünk arra. Ja, hogy ott van. De ott is van egy gomba. Várjál, azt a Marci, elérsz odáig? Nem érsz odáig, érzem. Most elérsz odáig? Kicsiket fog mozogni, nem volt már esni. Na jó van. Megvan a gombeszkó. Most menjünk a másik ember, nekem is kell egy gombeszkó. Veszed be? De nem tudom, mit, jó, nem nyomom olyan hosszú ideig. Kúszni nem lehet ebbe? Nem. Bebagoltam a falba konkrétan, gyereket. Erre fellök, hallod? Ezt nem hiszem. Hello. Ajj, a gomb... Hol a gomba? Itt Ezt gurul hol dobtál? előttem. Várjátok már, akkor meg. Aj, Istenem, nem bírom. Jó, elestem 69-szer, csak jelzem. Nem. 25. Menjetek már!
Jó, én ezt a játékot nem értem 30. teljes mértékben. Visszadobtam, Boti. Ne csináld! Most értem oda! Jaj, itt van. Ott egy Ninja Technőc. Látok, ott van egy Ninja Technőc a másik Ott oldalon. van. Ott van a Ott lábadnál. van a lábad előtt. Edd már meg, egyed már. Nagyon megint a fejem. Halljátok, van egy Ninja Technőc mögöttünk. Csak én látom. Jó. Nem. Nem ennyi. És elestem megint. Ezt nem hiszem el, hogy... Az egerem lesz a rossz amúgy, tudja, az egérre lesz a baj. De gyertek már, könyörgöm! Esküszöm, próbálkozom! Checkpoint volt itt. Nagyon nagy, abszolút. Féltek, most megindultunk, most nagyon megyünk, most nagyon rántotok engem, akkor rántotok rajtam, én nem tudom mondani. Ah! Figyeljetek, hogy kiugrottam, csak lehet ugrani. Nem te ugrottál ki, én húztalak ki. Na, ugrottam, jó? Nem, én húztalak ki. Megint ne ráncéljatok, már elesek. Na, engedjetek el? Nem, Engedj! én nem csinálok semmit most. Te húzol, Marci! Jó, te húzzatok az is jól nekem. Könyörgöm, Húzzatok gyertek engem, már! Gyere. 9 percet Az mit csináljuk. Még csak, Jó, mert jó? én figyelek a Batira, én vagyok középen, az úgy nem Én jó. próbálok menni, esküszöm próbálok menni, komolyan próbálkozom, esküszöm. Ott fel kéne mennünk, Igen. azon minden abszolút filmszínház lesz. Nem tudom visszaesni. Marci, húzzál! Eddig tudtalak. Na, gyere. Próbálkozom, Várj. esküszöm. Ha várjál, forrok egyet. Ha visszarántotok, Forduljon meg. kirédzselek. Ha visszarántotok. Miért megállodok? Próbálj felmászni, nem tudok, jövök már. Nem, de nem tudok, ugyan sem jobbal, és nem megy a karakter. Először álljon fel. Felállt. Nyugodj. Marci. Igen. Nem itt kell. Mi? Ja, majd visszanézitek és hallani fogjátok. Mi? Nem értem. Nem baj. Mindegy. Majd igen, ilyenek, tehát majd bal, jobb, megértitek. bal, jobb, aha, és elestem. Kétszer bal, kétszer jobb. Röviden. Aha, próbáltam. Felállsz és összeesel, úgyhogy én csak állok. Kedves néző. Na, hoppá! Bassza meg! Bocsánat. Ha visz... Ricskütel. Jó. Na végre. Egy. Ajaj. Maradsz! Gyere! Vissza fogtok rántani. Kitaláltam valamit, várjatok, már abszolút rájöttem, mit kell csinálni. Nem, mit csinálsz? Most már rájöttem, mit kell csinálni. Marci, elrántott, ezt nem hiszem, mert pont rájöttem, mit kell csinálni. Hogy tudok felállni? Nem tudok felállni magamtól. Nem. Úgy öreg. Nem! Marci, tartalak! Akkor nem tartalak. Csinálj Hú. gyorsan, bassz. Nem tudom megfordulni, se várjál. Másik irány. Az egérre forogsz. Azt csinál. Nyomtam már duplán a bal, nyomtam már duplán a jobbat. Duplam egyszerre is már, felváltva is. Nem. Menjülje meg. Én csak állok. Én sem Várjál. csinálok semmit. Várjátok. Lehet megvan. Várjál. Na, menjél már. Mindenki egy fel, még nem csak vissza. Marci! Marci! Ha fenn voltam, éreztem már magamban az erőt. Nem! Várj, de most ez nem az én hibám, most én megindultam. Nem, ez nem a te hibád, mert te a végén vagy, ez nekem mindegy igazából, a Marcié. Már kettő bal nem megy, kettő jobb nem megy. Ilyen gyorsan tudod nyomni Dávid basszus a izét, na várjál. Egy bal, egy jobb. Táncolok addig itt fönt. És elesett.
Nem igaz. Nem igaz. Dob már föl. Nem lehet elvágni ezt a kötelet? Nem lehet elvágni a kötelet. Abszolút jó. Abszolút tök jó, amit